Sziasztok! Napjainkban sajnos egyre gyakrabban szembesítenek minket azzal a ténnyel, hogy a Föld, ha nem vigyázunk rá, előbb vagy utóbb élhetetlenné fog válni. Emiatt még inkább felértékelődnek azok a törekvések, melyek új, földszerű bolygók felkutatására irányulnak. Néhány hónapja a Washingtoni Egyetem geobiológusa nem kevesebb, mint 24 szuperélhető bolygót azonosított a naprendszeren kívül. Na de pontosan mit jelent az, hogy szuperélhető? Mindjárt kiderül. Ha újak vagytok a csatornán, akkor mindenképp iratkozzatok fel, ha pedig az elsők között szeretnétek értesülni a legújabb videókról, akkor kattintsatok a feliratkozás gomb melletti harangikonra is, és válasszátok az összes opciót. Na kezdjük! Ahhoz, hogy egy bolygót alkalmasnak találjanak az élet kialakulására, számos kritériumnak kell teljesülnie. Az első és legfontosabb feltétel a folyékony víz, hiszen ez a legalkalmasabb közeg a kezdetleges életformák kialakulásához. Ehhez többek között elengedhetetlen, hogy a csillag, amely körül a bolygó kering, ne legyen se túl közel, se túl messze az adott bolygóhoz. Ha túl közel van, az azért probléma, mert olyan forró a levegő, amelyben a víz nem képes megmaradni, így élet sem tud kialakulni. Erre tökéletes példa a Vénusz, mely méretében és anyagában ugyan hasonló a Földhöz, mégsem alkalmas az életre a nap közelsége miatt. A fordított eset, amikor a csillag túl messze van, itt értelemszerűen a hideg okoz gondot, a víz pedig kizárólag szilárd halmaz állapotban van jelen a felszínen, mely ugyancsak problémás. A mi naprendszerünkben ilyen a helyzet a Neptunuszon. További élhetőségi feltétel a bolygó halmaz állapota, illetve hogy rendelkezik-e atmoszférával. Mielőtt tovább mennénk, tisztázzuk egy fontos fogalom jelentését, ami nem más, mint az exobolygó. Röviden és tömören, exobolygóknak nevezzük azokat a bolygókat, amelyek a naprendszerünkön kívül, vagyis idegen csillagok körül keringenek. Hosszú évszázadokon át abban sem voltak biztosak, hogy léteznek-e egyáltalán ilyen égitestek, az 1990-es évek elején azonban hivatalosan is felfedezték az első exobolygókat. Manapság körülbelül 4400 ilyen bolygóról tudunk, melyek közül 24 minősül szuperélhetőnek. Na de nézzük, mik lennének a tökéletes feltételek. Tömegüknek, a Föld kétszeresének, méretüknek pedig 1,3-szorosának kéne lennie. Ez erősebb gravitációt eredményezne, mely az élővilág sokszínűségéhez vezetne. Nem utolsó sorban, a bolygóknak olyan égitest körül kéne keringeniük, amelyek kisebbek és hűvösebbek a napnál. Ezáltal az élettartamuk is jóval hosszabb, nagyjából 20 és 70 milliárd év közötti. Viszonyításképpen a nap élettartama várhatóan csak 10 milliárd év, vagyis a hasonló típusú csillagok feltételezhetően hamarabb kifutnak az idézőjeles üzemanyagból, még akár azelőtt, hogy az élet kialakulhatna valamelyik bolygójukon. Visszatérve a 24 szuperélhetőnek minősített exobolygóra, ők majd csak a jövő generációinak jelenthetnek egyszer megoldást, ugyanis kapaszkodjatok meg, a jelenlegi leggyorsabb űreszközzel is több, mint 1,8 millió évbe telne odaérni. A kutatók egyébként leszögezték, hogy a lakhatóság nem jelenti azt, hogy ezeken a bolygókon valóban van élet, csupán a feltételek elméletben adottak ehhez. Ti mit gondoltok? Hisztek benne, hogy valahol a messzi távolban van élet ezeken az exobolygókon, vagy mi vagyunk az egyetlenek az univerzumban? Várjuk a válaszaitokat kommentben. Ezzel a videó végére értünk. Reméljük tetszett nektek, ha így van, akkor nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel, ha még nem tettétek. Ennyi volt mára, találkozunk a következő videóban. Na sziasztok!